magát a titkos búvóhelyünkön. Nincs itt semmiféle kincs. A tiétek lehet ez a szemétdomb. Na jó, de megtenni, hogy titokban tartja ezt a szemétdombot? Nem volna olyan titkos, ha megjelenne itt 1 millió ember. Ettől ne féljetek. Az emberek csak az igazira kíváncsiak. Miért jönne ide 1 millió ember, hogy meglátogasson egy régi vidámparki járatot? Várjunk csak! Ez ragyogó ötlet. Készüljetek, fiúk! A rejtek helyett hamarosan a legismertebb titokká tesszük a világon. Köszöntjük a Mauna Loa roncsában. Miben segíthetek? Tízerbét kérnék! Csak tessék, csak tessék! Tapasztalják meg önök is a félelmetes Mauna Loa rejtélyeit! Bizony emberek, költségeket nem kibírva helyreállítottuk-e klasszikus hajó régi ragyogását? Sajnálom, kicsim, még 3 kell, hogy nagyobbra nőj. Szó sincs róla. Én azt mondom, hogy ez a fiatal úrfi pont elég magas. Nincs többé, Patrik. A mi titkos paradicsomunk örökre elveszett. Mi fájdalom? Most még a gyerkőc